Și fiind înțeles și știind că și are rădăcinile închise, să încercăm să rezolvăm fără să putem rezolva și păcea economică. Sfatul înțeleptului în vreme de criză se încheie aici. Am întrerupt succesiunea firească a celor 7 patimi capitale expuse de părintele Teofil Corean, pentru că am crezut că este nevoie de o erminie spirituală asupra actualului context economic. Vom relua săptămâna viitoare. Éjszaka 12 és 17 fok között, holnap napközben 20 és 25 fok között alakul a hőmérséklet. A Balaton nyugati medencéjében több lesz a felhő, csak a keleti medence térségében várható néhány órás napsütés. Záporeső estétől nyugaton zivatar is lehet. Napközben 22, este 15 fok lesz. A víz 21 fokos. A híreket Mester Mónika szerkesztette. Jelenlét. Roma közéleti magazin. Napot kívánok, Baján Balázs vagyok. Hetek óta sújtja az országot. 80-as évekből. Legjobb zenék a 90-es évekből. És napjaink slágerei, amiket látosan megszerelik. Délután Bozsó Gábor és Winkler Robi az Ekolócsivel veled együtt kalandozik. Ez a Festivala se že pripravljajo na 20-letnico prireditve. Nocoj 20-ih pa se bo tudi v neposrednih prenosih na Radio Maribor in televiziji Maribor začel 19. festival Nacionalne glasbe 2010. Urška Čop-Šajgart. változatosság, 3 dal minden előadótól. Ez a Juventus Rádió Tripla Top Weekend. Ezeket kell befizetniük a költségvetésbe, ahonnan ők is kapják a bevételük egy részét. Mi a célja ezeknek az árulásoknak, illetve többletbefizetéseknek, megtakarításoknak? Ez annyit jelent, amiről a kormány a kezdetektől fogva beszél. Itt az ideje, hogy ne áramoljanak ki értelmetlen dolgokra pénzek, úgyhogy minden fejezetet felül kell vizsgálni. A határozatok egy része azonnali hatállyal életbe lépett, ahogy megjelent a közlönyben, mások később fognak életbe lépni. Aver sperimentato la vita eremitica, prima alla scuola dell'eremita Marino, dopo come maestro di un piccolo gruppo di eremiti in Francia. Chiaro il sono Ronaldo all'intento di rendere la vita eremitica autonoma. Tendiamo a mangiare di meno per darci un contegno, no? Per far vedere che noi siamo proprio dei golosi e non dare l'impressione di abbuffarci in modo male, soprattutto per le donne che più positiva se mangiano con moderazione. La TV produce un effetto simile alla presenza, perché la TV ci distrae, ci fa passare ci fa prestare meno attenzione alla quantità che ingurgitiamo, insomma mangiamo di più. Quindi TV e persone, io da oggi mangio sola in silenzio. Alle porte del sogno, ricordarti e parlare, dimenticare. Nagy csipkés szívű. Szegény mindám, reményt vesztett. Szakítom, hát egy visszabűvölőnek tűnt. Ez a hála? Kockáztatom, hogy lecsukjanak, mint múzeumrablót, te meg csak sértegetsz. Be fognak zárni. Biztos. És mikor? Szeretnél ladlánkodni, mi, amíg én börtönben vagyok? Mindennek hiszek neked majd reszelőt. Önnek nem ártana már külön órát adni vezetésből.
Vagy legalább azt kellene nekik megmutatni, hogy melyik a gáz és melyik a fék. Erre kapcsolt rá versében az újvidéki Vári Attila is. Autóversenyben. Az Európa nagy futamon minket gondok, bajok sokasága éget. Csak legalább azt fel tudnánk venni, a szükséges sebességet. Capital Times, Montelli Times. You Capital. Capital. Se veía Lamberto. Krasite, hrabrost i dobrot. Za vas je lako biti dobar i hrabar, kralj. Krenimo natrag u dvorac. Mogao bi me, ako ti nije mrsko, možda zaprositi od moga oca. O kraljevno svakako ću to učiniti. Ali sada bih najprije mu zamjetio. Malo prilegao jedan. Taglaknál 7 éves férfi tegnap reggel ment el otthonról, és azóta nem tért vissza. Jobb lábat kért férfiázni, a bal lábában serelő. Aki tud róla, jobb lábban Bueno, agradecer a toda la afición y sobre todo al cuerpo técnico y a los compañeros que me han apoyado cuando peor lo he pasado. Decías que volvías para jugar en primera. Y lo he dicho y se ha cumplido. He trabajado muy duro para llegar hasta aquí. Θα ξεκινήσει στην Πρετόρια η αναμέτρηση για τον πέμπτο όμιλο ανάμεσα στους Καποδρόμου και την Δανία. Θυμίζουμε για τον ίδιο όμιλο, για τον πέμπτο. Η Ολλανδία έκανε το 2-2, επικράτησε 1-0 της Ιαπωνίας με γκολ του... Με 109 μισό στην 8η θέση. Πιο κάτω από εμάς είναι η Νορβηγία 94. Odgovor kartem pošaljite na 2202. Imam 2 karte za vas, pitanje nije lako, ali upravo zato za evo taj jedan odgovor 2 karte. Prema tome, budite prvi, dobite 2 ulaznice za koncert grupe Soulfly. Kada su prvi put Soulfly bili u Beogradu? Molim, datum i godinu. Vi slušate muzički program Radija Federacije Bosne i Hercegovine. Bosne i Hercegovine. La dite. Lite mellan liksom, det var väldigt, det var svart, muskulös och hade snaggat hår liksom, och det var lite praktiskt också, man skulle ha peruk som man hade ibland på en del modelljobb. Men det var framförallt för Grace Jones då. Dogovor je telefon 061 18 10 180 061 18 10 180. Specijalna edicija modela i20 i i30 Južna Afrika sa 0% kamate na leasing ili gotovinskim popustom od 100 evra. Maric Center 035. La Xina ha anunciat una política més flexible del tipus de canvi de la seva moneda, el yuan. El Banc Central xinès permetrà que la moneda xinesa es la mesura reforçarà l'estabilitat del sistema monetari i financer internacional. Sestra Glenna Saunders i njena sestra Annie. Ovo je prvi single sa njihovog albuma koji se pojavio 19. aprila, do njihovog drugog albuma. Dakle, poprilična pauza. Među vremenu ih je iz benda dosta nestalo.